Aj, de nézd! Hát itt a állatok. Rendesebben. Az egyenes. Alfi. Díszjunk. Tudod, mit szokja? Mi az a díszjunk tartomány? Tehát olyan tartomány, amelynek nincs közös pontja. Díszjunk. Szavasz! Kány! Van fasz. Van fasz. Mi? Mi? Nem nagyon. Jó, mindegy. Tehát ha egy ponttal, Tricikli. egy ponttal az egyenes két olyan tartományhoz. Rendesebben. Az egyenes egy ponttal két olyan tartományra, pontok halmazára összül, amelynek nincs közös pontja, akkor az egyik ilyen tartomány és a pont, amellyel szétosztottuk az egyenest, egy félegyenes képez. Tehát ha azt mondjuk, hogy egy ponttal két félegyenesre nem igaz, mert ez a Nem pont vagyok én barát. Szeretem. nem tartozhat Az alapján írtam magam. Ott a félegyenes. Ha egy ponttal általában mondjuk hova jelöljük, de akármi lehet, két részre osztjuk. Hey! Legyen mondjuk Káli! a pont. Te csöcs! Akkor a Pont te mondod, mi? O, Előre hátra. A félegyenes, és van egy másik is, Mi? OB félegyenes. Nem, te tolod, bazd! Az fél egyenes tanárunk. Igen. Tehát valójában egy ponttal két részre szakítjuk. Az egyenes, Basszeg. az a pont, meg az egyik rész, az félegyenes. De most ezt nem látom Az talán. a pont, a másik rész, az is félegyenes. De nem mondhatjuk azt, hogy a pont két félegyenesre ossza, mert hiányozni fog egy pont az egészből. Vagyis az O pontot kétszer kell venni, akkor lenne. Fél egyenes! Szarvú! Hiányzik egy pont, két félegyenes. Érthető ez? Testem akarod? Akarom! Bizti, jobb! A következő fogalom még, ami van. Sík, félsík. Mi a sík, mi a félsík? Útközben még azt meg lehet mondani az Hey! egyenesnél, hogy Kali! hány pont határoz meg egyértelműen egy Te pecs! Fő! Fő a Youtube-ra! Youtube-ra! Azzal, hogy a szakasznál a közten lévő pontok az egyenesnél, Hey! közten lévő pontok Bicli! kívül pontok, olyan ellenőrzésben, hogy bármelyik pontot Sörös! a közten, tehát az egyenesről, akkor a közten lévő pontok mind az egyenes pontja. Tehát az egyenes pont. Mi? Mennyi pénz? Szélesítem, ezt veszem, az is Hát olyan 60 dinár körül. akármelyiket, szélsőt veszem, van még kívül. Elmegyek oda a legkülönbözőbb, még van tovább. 5000! Haszal. Egyszer valaminek mindig vége lesz, ugye? A sok-sok szenvedésnek. Jó, sík és félsík. Kali, te mekkora egy síkság vagy. Kadd be, te kalaposság. Ábrázolása a síknak egy ilyen paralelogramma. Azzal, hogy ide tegyük a sarkába a jelölést. Ide figyelj, köcsök, hát hozzád beszélek.
Most hogy lehet? Hány pont határoz meg? Kali, ide figyelj már! Hozzád beszélek, basszeg, bika. Na csá!